Sok gondolat próbálta meghódítani a világot, de csak egy győzedelmeskedett. Fogyasztás. 3000 reklám bombáz minket nap mint nap, azt állítva, hogy boldogabbak leszünk, vonzóbbak, és a bőrünk is szebb lesz, ha megvesszük a termékeiket. Közösen kialakítanak bennünk egy kielégíthetetlen vágyat, hogy több és több terméket vegyünk. Az amerikaiak kapják a legtöbb ideje a reklámokat, és 2-szer annyi energiát fogyasztanak, mint egy európai, 9-szer többet, mint egy kínai, 15-ször annyit, mint egy indiai, és 50-szer annyit, mint egy kenyai. Ha a Földön mind a 6,5 milliárd ember úgy fogyasztana, mint egy európai vagy egy japán, még 2 bolygónyi erőforrásra lenne szükségünk. Ha mindenki úgy fogyasztana, mint egy amerikai, ausztrál vagy kanadai, akkor 4 kellene. És 2040 körül, amikor körülbelül 9 milliárddal leszünk, további 2-re lenne szükség. A kapitalizmus egyetlen célja a folyamatos növekedés. De a folyamatos növekedés egy nem növekedő bolygón lehetetlen. A mai gazdasági rendszer katasztrofális, nem csak a bolygónak, de a legtöbb embernek is. 400 év kapitalizmus lehetővé tette a leggazdagabb 1%-nak, hogy 40%-ot vegyen el magának, csak 1%-ot hagyja a legszegényebb 50%-nak. De bárki, ha másként akar élni, minden ponton akadályokba ütközik. Mivel a profit az egyetlen mérce, a bolygó tönkretétele kódolva van a rendszerbe, és az elszabaduló klímaváltozás nem túl meglepő eredmény.